azt úgy átérzed? Aha. Szeres FPS növelő. Ugye? Picsán le azt a szarvast. Tam tam tam! Ha mit itt a fiam, pálinkát? Ilyen zöld hülye vagy. Te is. Mi? Te vagy beszóltál, kurva anyáért! Headshot. Szemshot. És jó, nézd, kombokból fogom kirülni. Micsoda szaggatott ruhája vannak az ember. Milyen picsa. De majd megdugom egy pillanat, aztán felövöm. Ez olyan kipakolt, jó hova ott van. Olyan kipakolt, jó cipője van. Ez a barna cipő, a barna dadrág mellé, azt a kurva. És ez ilyen kockás póló, azt a kurva. Egy pillanatra, most elhallgatom magamat, de hogyha véletlenül elfelejteném, akkor a datyogó hang az tök más, amire gondolsz, jó? Akkor jó. Jó van. Picsán, nem, hezvelő van. BOOM! HEADSHOT! Holy shit, mi? Tényleg nézd, az van még egy zombi. Megütőnek ki. Ezt lelövöm. BOOM! HEADSHOT! De, úgy lelövöm, nézd ott. Holy shit! Jaj. Köszönöm, sziasztok, ennyi lett volna a mai videó.